Sziasztok ismét! Ez a második videónk, amiben szeretném be a számítógép operációs rendszerének a kisebb kis trükköket. Az operációs rendszer az az, ami a számítógépen tárolt adatokat, a számítógép működéséhez mindenképpen szükséges, tehát minden számítógépnek van operációs rendszere. Alapvetően leggyakrabban 3 darab operációs rendszert különböztetünk meg. Az első az a Microsoft Windows, jó? Windows, ezen belül is most a legújabb az a Windows 7, aztán vannak a Linuxok, ez egy teljesen ingyenes, egész sokan használják a világon, ez inkább ilyen kis bütykölő embereknek az operációs rendszere. Elég sok okos program van benne, nekem is fönn van egy a gépen. Sok mindenre jó, de ez inkább programozás komolyabb felhasználóknak. Jó, erről majd később. És vannak az Apple gépek, erről biztos hallottatok mindenki, ilyen alma jele, amin az úgynevezett Mac rendszerek vannak, tehát a Macintosh. Jó? Vagy hogy el kell írni Macintosh, valahogy így nem tudom, lényegtelen. Szóval ez a 3 van, az alsó 2, ami nem foglalkozunk most, ami a Windows 7-et használjuk. Nem kérlek, ne menj. Szóval, mint már mondtam, hogy ez az asztalunk, ez itt a tálcánk, ez itt a start menünk. A start menübe bemegyünk, akkor találunk egy ilyen felgördülő kis listát. Itt a legtöbbet használt programjainkat lehet megtalálni, illetve van egy olyan gomb, amire, hogyha rámegyünk, nem kell rákattintani feltétlenül, ha csak rávisszük az egerünket, akkor is megjeleníti, hogy minden program. Ezzel a minden programmal a számítógépen lévő összes programot tudjuk megtekinteni. A programok azok pedig olyan alkalmazások, olyan dolgok a számítógépen, amivel különböző tevékenységeket tudunk csinálni. Ilyen például képeket tudunk nézegetni, zenét tudunk hallgatni, videót tudunk szerkeszteni, szövegeket tudunk írni, honlapot csinálni, térképeket, GPS-t, mindenre van program, jó? Tehát rengeteg program van. Oldalt pedig találhatók a számítógépnek a mappái. Ezek a mappák, ezeket úgy kell elképzelni, mint a rendes irattömböket. Otthon ezekben a mappákban tudjuk eltárolni a fájljainkat. Be tudjuk szkennelni az égásszámlától elkezdve a Piri néni levelét, bármit, jó? Tehát bármit fel tudunk vinni a gépre, illetve fényképezőgépről ilyen adattárolókon, amire a fényképeket rá tudja menteni, fel tudjuk tölteni a számítógépre, és itt nagy képernyőben tudjuk nézni. Vannak zenék, képek, videók, filmeket tudunk letölteni az internetre, és vannak a számítógépről is adatok. Jó, rámegyünk a számítógépre, akkor megjelenik a mi fő mappánk. Ez egy ilyen Windows intéző jellegű dolog. Itt tudunk mindent kezelni gyakorlatilag. Tehát itt tudjuk a fájljainkat rendezni, új mappákat nyitni, mindent. Minden számítógépnek az adattárolására szüksége van egy Winchesterre, egy adathordozóra, egy adattárolóra, bocsánat, ami különböző méret. És ez a lelke a gépnek gyakorlatilag, tehát erre mentünk minden létező adatot. Tehát, hogyha csak ez a kis cuccunk megvan, akkor mindenünk megvan, amink a számítógépen megvolt. Ezt rá tudjuk csatlakoztatni egyéb számítógépekre, mindenre, jó? Ezeket föl lehet osztani területekre. Ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy nagy papírdobozunk, amiben tudjuk gyűjteni a fényképeinket, meg a leveleinket, meg mindent, és ilyen kartonelválasztókat helyezünk, vagy igen, ebben a papírdobozban, tehát így fel tudjuk osztani. Jó? Oldalt meg tudjuk tekinteni ezt a kis mappa sorozat gyakorlatilag itt a dokumentumok, képek, videók, zene, letöltések és egyszerűen az asztalunk is. Ha rákattintunk, akkor látható, hogy minden, ami az asztalon megtalálható, itt szintén fellelhető, jó? Ugyanúgy az MB mappa, Maxia, asztal, lomtár, minden úgy, jó? Asztal, MB, lomtár, Maxia, jó? Minden fönn van. Szóval, ha bármit szeretnénk mi kezdeni a gépünkkel, bármi fájlt szeretnénk másolni,
vagy valamit szeretnénk csinálni, akkor csak fogjuk magunkat, rámegyünk a számítógépre, és akkor azon belül itt a könyvtárak almenüben a dokumentumok közé tudunk mindent bementeni. Jó? Létre mappákat. Mappa létrehozása rendkívül egyszerű. Fogjuk magunkat, ahova szeretnénk a mappát létrehozni, oda egy klikkelünk, jó? Minden más esetben, ha azt mondom, hogy kattintsunk, akkor ballal kell kattintani. Jó, ha azt mondom, hogy jobbal kattintsunk, akkor természetesen jobbal, de alapeset az a bal. Tehát itt most kattintunk, legördül nekünk egy kis sávunk, itt van egy olyan, hogy új, ha rámegyünk erre, hogy új, akkor felugrik még egy ilyen kis ikonsáv, és itt van, hogy mappa. Ennyi, fogtunk, létrehoztunk egy új mappát, rákattintottunk, hogy mappa, akkor megjelenik itt a mappánk, új mappa névvel, ez ki van jelölve kékkel. Ha valami így kékkel át van húzva, vagy ki van jelölve, akkor az adott szakaszunk most ki van jelölve, tehát az szerkeszthető, az másolható, azzal tudunk bármit is csinálni. Itt most kapásból tudunk adni neki egy nevet. Mondjuk adjunk neki azt, hogy mappa 1, és üssünk egy Entert, jó? Jó, készen van a mappa, együnk elkészült, kettőt kattintunk ballal, már meg is nyitottuk, jó? Itt van a mappa együnk, ebbe bármit bele tudunk tenni. Jó, ezt most igen, az ablakról még gyorsan hadd beszéljek. Itt is ugyanaz, mint a böngészőben, meg tudjuk adni az elérési utat, tehát hogy milyen mappát szeretnénk megnyitni, és illetve itt tudunk keresni a mappák közt. Jó, tehát meg a fájlok közt is természetesen. Itt ezek a kis felső sarokban lévő kis négyzetek, a kis mínuszjel, az azt jelenti, hogy letegyük, letüntetjük a képernyőnkről pillanatnyilag használt ablakot, ide letesszük a tálcára, ugye, ami ugyanitt meg lehet kattintással vissza is jön, jó? Illetve van egy ilyen, hogy kis ablak, így átméretezzük, jó? Utána lehet természetesen itt az oldalnál fogva bármelyik irányba nyújtani, tehát a méretét változtatni, jó? Ugyanúgy tudjuk tenni nagy méretre, és van az X természetesen, amivel bezárjuk, jó? Ennyi. Hogyan szedjünk le az internetről képeket, mondjuk egy ilyen szép macskát, mint ami itt van nekem háttérképnek? Rámegyünk a startra, megnyitjuk a böngészőnket Mozilla-val. Pillanat, betöltődik. Szóval megjött a mi kis webböngészünk. Ugye ide tudjuk, hogyha konkrétan tudjuk, hogy milyen weblapról szeretnénk mi letölteni képeket, akkor ide be tudjuk ütni, vagy a Google segítségével tudunk keresni itt, a keresősávunkban. Ha nincsen a Google, tehát hogyha akarunk, akkor csak ide beírjuk azt, hogy virágos háttérképek, jó? És utána Enter ütünk. És már adja is be nekünk a Google keresési találatokat. Most visszamegyek, és megmutatom azt, hogy hogyan tudunk, ha valakinek nincsen keresősávja, vagy nem Google-ös a keresője, akkor hogyan tudunk Google-ön keresztül keresni. Ha jól tudom, pont a héten olvastam, hogy Magyarországon a számítógépezőknek a 92%-a a Google-t használja keresésre. Jó? Tehát akkor itt konkrétan be tudjuk ütni, hogy a Google-t szeretnénk elérni. Évek óta már nem kell használni a www pont címkét előre, úgyhogy nyugodtan lehet csak azt ütni, hogy google.com. Jó? Ez a kereső segítségével bármit el tudunk érni. Egy fél pillanat. Elnézést a kis szünetért. Szóval a Google-ön keresztül tudunk mindent megkeresni. A google.com-ot, ha beütjük, akkor alapvetően magyarországi helyzetet ad meg, és ez alapján magyar nyelvű és magyar oldalakon próbál keresni. Ha mégsem Magyarországról netezünk, és a google.com-ot ütjük be, vagy az van beállítva, hogy az angol eredeti Google-ön keressünk, akkor úgy tudjuk elérni a magyart, hogy beütjük azt, hogy google.co.hu, ezáltal a Google-nek a magyar honlapjára fogunk átnavigálni. Jó, és akkor látható, hogy a Google Magyarországhoz tértünk át. Itt tudunk mindenre rákeresni. Háttérképtől elkezdve, receptekig, minden fönt van. Szóval nézzük akkor, hogyan tudunk letölteni egy képet, és rámenteni a gépre, áthelyezni azt egy másik mappába. Nézzük azt, beütjük mondjuk azt, hogy virágos háttérképek. Ezután a Google kiad minden olyan találatot, ahol ez a két szó szerepel. Előre sorolja a képeket, tehát külön lehet képekre keresni, illetve felsorolja az olyan honlapokat, amin
ezeket a szavakat találhatjuk meg. Mi ugye most képet szeretnénk, tehát itt nyugodtan rámehetünk, hogy képtalálatok, vagy itt oldalt, hogy képek, vagy pedig itt fölül a képek szóra. Jó, bármelyikre rá lehet kattintani. Rákattintunk, akkor egyből átvisz az olyan képekre, amiknek a nevében szerepel ez a virágos háttérképek szó közül valamelyik. És itt fogjuk magunkat, rákattintunk bármelyik képre, amelyik tetszik, jó? Tök mindegy. És akkor azt már meg is tudjuk nyitni. Tudunk a keresési feltételen úgy változtatni, hogy csak nagyobb képeket, nagyméretű képeket nyisson meg, vagy mutasson meg nekünk, vagy csak közepes, vagy csak pici képeket, vagy meg tudjuk adni pontosan, hogy mekkora legyen. Ez a képernyő felbontásunktól függ. Most nézzük meg, mondjuk rámegyek, hogy nagy, akkor totál más képeket fog nekem behozni, mert ezek azok a nagyméretű képek. Jó? Na, mondjuk ez a kép ez megfelel. Erre rákattintunk szépen, és itt oldalt meg rá tudunk kattintani egy teljes méretű kép. Itt csak a képet fogja nekünk behozni. Jó, ezután, hogyha szeretnénk lementeni a képet, akkor jobb egér gomb rá valahova, és képmentése más néven. Akkor felugrik egy ablak, ahol ki kell választanunk azt a helyet, ahova szeretnénk mi a képünket elmenteni. Ugye az előbb létrehoztunk egy mappát az asztalon, ez a mappa 1-es nevezetű mappa. Ha nincsen az asztal alapból itt, akkor oldalt a könyvtárak közt ki tudjuk választani ezt a kis asztal gombbal, rákattintva egyből az asztal mappáit és fájait fogjuk itt látni. Itt megtalálható a mappa 1-es. Ha erre kétszer rákattintunk, akkor megnyitottuk az 1-es mappát, itt fölül látható, és ide tudjuk akkor egy sima, egyszerű mentésgombbal menteni. Ha nem felel meg az a név, ami fönn volt az interneten a kép alatt, akkor át tudjuk nevezni most a képet, vagy hát most is a képet, úgyhogy egyszerűen ide kijelöljük, bekattintunk, tehát hogy kék legyen a háttere, és mondjuk adjunk neki egy virág háttér nevű címet, és utána rákattintunk arra, hogy mentés. Elindult a letés, kész is van, leszette a képünket. Itt van az 1-es mappánk, meg tudjuk nyitni, és itt látható a virág hátterünk, jó? Nagyon egyszerűen tudjuk beállítani háttérképnek, egyszer jobban rákattintunk, és beállítás asztali háttérképként, és már is be fogja tenni oda, megmutatom, jó? Ennyi, itt van már a virág háttérképnek. Törölni úgy tudunk dolgokat a számítógépről, mappát és fájlt is, hogy kijelöljük azt, amit szeretnénk, tehát hogy kék kerettel legyen, vagy kék háttérrel legyen, és ezután jobb klik, gombra megyünk. Jó? Ezzel megkérdezi, hogy biztosan szeretnénk-e a lomtárba helyezni a képet. Fontos az, hogy ezzel még nem töröltük véglegesen a képünket a számítógépről, illetve a fájlunkat a számítógépről, hanem csak áthelyeztük a lomtárba, ahonnét vissza tudjuk állítani. Az igenre kattintva áthelyezzük a lomtárba. Jó, innentől fogva a mappa együnk üres. Megmutatok még egy módszert, amivel véglegesen el lehet egy mozdulattal távolítani a számítógépről valamit. Azt pedig kijelöljük, tehát hogy szintén kék legyen a háttere, és a Shift gomb, illetve a Delete gombnak azon ráíró, hogy Delete gombnak a kombinációjával lenyomva véglegesen töröljük a gépről a dolgunkat. Tehát lenyomva tartjuk a Shiftet, mert megnyomjuk a Delete gombot, és utána megkérdezi, hogy biztos-e benne, hogy végleg törli ezt a mappát. Tehát nem helyezzük lomtárba, nincsen semmi köztes helye, véglegesen törli ezt a számítógépenkről. Azt mondjuk, hogy igen, kész, eltüntettük. A lomtárunkba, hogyha bemegyünk, akkor látható, hogy itt van a virágunk. Tehát ezt vissza tudnánk most állítani. Hogyha akarnánk, nem szeretnénk, kiürítjük a lomtárat, lomtárürítése gombbal. Igen, biztos, hogy végleg töröljük ezt a fájlt. Jó? Ennyire egyszerű a történet. Visszamegyünk az internetböngészünkre, ahol még mindig itt van a képünk. Hogyha másik képet szeretnénk keresni, akkor újbóli keresést kell beütni a Google-on, és egy egyszerű visszanyillal tudunk visszamenni. Ugye most kettőt kell kattintani a visszanyílra, mivel ez már a második kattintásunk volt. Egy, amikor kicsibe megjeleníti, meg még egy, ahol megtalálta őket. Jó, és akkor itt van minden olyan kép, aminek a nevében ez a virág szó szerepel.
Ennyire egyszerű a keresés, illetve a képletöltés, illetve törlés, áthelyezés, másolás. Ezzel mindent megtanultunk. A következő adásban az e-mailekről szeretnék beszélni, ez talán a másik legfontosabb dolog és leggyakrabban használt mindenki által. Meg fogom mutatni, hogyan tudunk létrehozni e-mail fiókokat, mik a legkedveltebb e-mail szolgáltatók, és persze ingyenesek, és hogy milyen beállításokat hogyan kell megadni. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb is, sziasztok!